Ha a játék összképét nézzük, kiemelve a labdabirtoklás, a támadójáték veszélyességét, ezen belül is a gólszerzési lehetőségeket, minimum döntetlent érdemelt volna a Paksi FC a harmadik fordulóban, az idei szezon a második hazai mérkőzésén. Örök törvény persze, hogy a futball gólra játsszák, amit gólhelyzetek nélkül egyéni megoldásokkal is el lehet érni. Ezt tette a tavalyi bajnokság meglepetés csapata, a Mezőköves Zsóri, amely két remekbe szabott, 20-22 méterről leadott lövéssel, és persze végig szervezett, tudatos, védekező típusú játékkal el tudta vinni mindhárom pontot a PFC stadionjából. Ha nem is a kidolgozott zicserekből, de két gólt sikerült szereznünk extra körülmények között, úgyhogy nagyon örülünk neki, hogy nyertünk. A csapat játék stílusának változásáról, az új arculatról is említést tett Kuttor Attila a mérkőzés végén. Egy kicsit útkeresésbe vagyunk, és szeretnénk magunkat megújítani, ezért sok minden benne van a fejünkben, ez az egyik dolog, úgyhogy de örülünk neki, hogy sikerült vele nyernünk. A Paksi FC, mint az Újpest ellen most is támadni, dominálni akart, ez sikerült is neki. Éppen ezért sem marasztalt el senkit Ostermayer Gábor, hogy a helyzet kihasználás nem úgy megy, ahogy egy meccs megnyeréséhez feltétlenül kell. Második fél időben szerintem lefociztuk a Mezőkvesdet, bárki bármit mond. Komoly gólszerzési lehetőségünk voltak, akár szögletből is a lenzsérfejese, ami a belső kapufáról pattant vissza, vagy itt a balognak. A szurkolók sem elégedetlenkedtek, a döntő többség azon a véleményen van, ha a folytatásban a Fortuna is egy kicsit a PMSC mellé áll, nem lehet baj, mert eddig is tett érte, hogy így legyen.